Csuda szép ez a nap. Ezért mondom, öregem, ne szalaszd el, ha lehet. Ha lehet. Jó reggel, Charlie. Jó reggelt. Bemutatom Sophiát, Charlie. Csodákat művel a tűvel. Most éppen a régi öltönyemet igazítja. De ezután te következel, Charlie. Nekem nincs szükségem öltönyre. Szabványos ruházat egy városi bevetéshez. Ha nem tetszik az öltöny, a feladat végeztével visszaszolgáltatod. Juice-t, kávét és finomságokat találsz azon az asztalon. Most kelj fel és szedd össze magad. Csuda szép ez a nap. Ne szalaszd hát el egy csodás napot. Boldog vagyok egy csodás napon. Óriási a tervem mára, mert csodás ez a nap. Minden ember számára. Na, hogy érzi magát? Felségesen. Felségesen. Feleslegesen. Ez a fiatal lány azért dolgozik most, mert egyetemre akar járni. Elmondtam neki, hogy te is oda készülsz. Elnézést. Hova mész? Telefonálnom kell. Itt is van egy telefon. Tudom, de nem akarom zavarni. Nem zavarsz rajta, telefonálj. Magántermészetű. Nem mehetsz a szobámba. Csak innen beszélhetsz. Boldog vagyok, ez szép napon. Énekelni van kedvem, nagyon. Sophia, mi lenne, ha én öltöztetném fel magát? Sugarbus-szálló. Hello, George Willis kérem. Halló? George? Szia, itt Charlie. Szia, Chuck! Jövőre neked is el kell jönnöd, csak úgy hemzsegnek itt a jó nők. Chuck, ott vagy még? Igen, itt vagyok. Te mondtad, hogy hívjalak föl. Ja, igen. Egyelőre nem lépünk. Status quo. Minden úgy marad, ahogy megbeszéltük. Mit beszéltünk meg? Azt, hogy nem láttunk semmit, nem tudunk semmit. Értesz engem, Chuck? Igen. Tehát nem láttunk semmit. Helyes. Akkor szia! Szia. George Willis, mi? Igen. George Willis. Akkor az apja valószínűleg idős George Willis. Charlie, mondd szépen, mit szól majd ahhoz idős George Willis? Hogy a kisfia nem látott semmit, nem tud semmit. A szülőket kihagyjuk. Ez csak is kettőnk titka. Ó, tehát George nem mondja el a papának. Rémrendes. Scusi, colonnello. Prego, imádom, ha bánt. Mondd, Charlie, ennek a George Willisnek a papája mivel foglalkozik? Én nem is tudom. Én megmondom. Amikor idős George Willis nem éppen a millióit keresi, mint az Aetna Casualty igazgatója, vagy mint a Chrysler kizárólagos forgalmazója, akkor a kisfia George Willis junior nevelésével törődik. De George nem mondja el az apjának. Hogyan, Charlie? Nagy George megszorongatja kis George-ot, aki úgy fog csipogni, mint egy veréb. És ha okos vagy, te is ezt teszed, öcsi. Maga mindent olyan jól tud. Nem igazán kell doktornak lenni ahhoz, hogy valaki erre rájöjjön. Charlie, neked sivár volt az életed. Azért mentél ebbe az elegáns iskolába, hogy változtass ezen. Ha labdába akarsz rúgni, el kell mondanod nekik, amit tudni akarnak. Úgy gondolja? Végezzünk, Sophia? Igen. Grazie, grazie, tante. Charlie, ha nem csiripelsz most, egész életedben kekszet fogsz árulni egy oregoni mocskos fűszerüzletben, amíg bele nem döglesz, és utolsó leheleteddel is azt fogod alázatosan mondani, hogy szép jó napot, köszönöm,
a vásárlást. Sofia, vegye le Charlie méreteit, hivatalosak vagyunk vacsorára. Milyen vacsorára? A bátyámhoz megyünk. William Slade, White Plains, New York. Ezredes úr, nem mehetek magával a bátyjához. Vissza kell térnem az iskolába. De csak megünnepeled a hálaadást? Kaja meg Pia. Szeretném, ha velem jönnél. Tudja, hogy megyek? Azt se tudja, hogy én megyek. De majd meglátod, milyen arcot vág, amikor meglát engem. Ó, imád engem. Charlie, a te ügyeddel kapcsolatban kétféle ember van a világon. A bátor ember, aki állja a sarat, és a gyáva, aki elfut. Elfutni jobb. Oké, Sofia, öltöztesse fel Charlie-t. Legyen szíves.